Hát nem gyengék a léptei, na, lehet azt mondani. Nem jó helyen állt meg rendőr bácsi, de ne egyen. Ennyi B tovább, ottan elolvassák a kódot. Vigyázz, mert jön a másik. A Székelyudvarhelyi SK kapusa, a hosszú távon első. Bocsánat, hosszú? Rövid! Rövid. Rövid a narancs. Ez valonnan a Székelyudvarhelyen pirosan. Más versenyről futott be. Muki! Kicsit gyere elég. Maradj! Én nem csak akkor állok oda, amikor nagyon fölgyűl. Fogod meg! Gyalog! Na, be bele! Bocsánat! Jó, fogom! Nincsen róva! Mondtam, hogy nem hozom öt meg se hozzá. Fontos meg! Hívd föl! Vigyázzatok, sok jön! Csak nyugodtan, lassan vigyázzunk egymás épségére. Integessétek meg kikük! A vonalkodót leolvassák a számotokról, úgyhogy nyugodtan megyetek vissza. Nem szabad itt már előzni. Úgy megy, mint az üzletbe! Hölgyeim és uraim, azért jár az elsőknek a taps, azért néhány csattogtatásoknak tenyerünkkel megérdemelnek. Elnézést! Arra kérjük a versenyzőket, hogy a vizet, az itatópontot azt megtalálják ott a regisztrációs pultnál, illetve az ajándékcsomagot is ott lehet átvenni. Egy széket igazán annyi széket ahhoz nézek, bambul, jó! Szevasztok! Ajándékcsomagot és frissítő vizet a regisztrációs pultnál lehet átvenni. Hoppá! Nekünk, de megyek. Most kezdjük. Ez így még jó? Így még jó? Így igen, így igen. Gratulálok a versenyzőknek! Az itatópontnál vegyétek át az üdítőt, illetve az ajándékcsomagot. Ez úgy csak hosszú távon. Igen, korán legyen, igen. Egy már bejött, nem? Vigyázz, vigyázz, vigyázz! Nem jött még hosszú táv. Nézzek, hogy jönnek azok. Még előbb beír, figyelj! Figyeld melyik a... Gratulálunk, nyugodtan egymás épségére vigyázva. Menjetek az itatóponthoz, a regisztrációs sátornál találjátok, illetve az ajándékcsomagot is ott vehetitek át. Gratulálunk! És természetesen ne menjetek el, mert lesz aztán a díjkiosztás, illetve egy kis meglepetés előtte. Valamint a levezető torna. Inkább szerelem, mint találni. Hát csak fogom. Az is jó. Csak is csináljuk, egyenként engedjétek, jó. Állj ide, besügy egyenként. Hát állj be ide. Hát, hogyha így kuplán. Menjetek az itatóponthoz, aztán az itatópont mellett találjátok meg az ajándékcsomagokat, és gratulálunk, hogy részt vettetek a második IPSE tömegszaladáson. Ó, a polgármesteri hivatal két alapembere. Hanikát, hanikát! Csapatban az erő. Minden befutónak szólok, hogy az itatópont után találjátok azt a standot, ahol átvehetitek az ajándékcsomagokat is a szervezők részéről.
Vonalkódot. Gyertek. Lassítsatok ottan, nyugodtan álljatok meg és ne előzzetek. Itten már nincs értelme az előzésnek. Csak lassan, a befutó után előzni már nem szabad, nem éri meg. Menjetek az itatóponthoz, és vegyétek át a jó